So at one point his father, Nanda Maharaj, they showed that we have to leave Gokul. And they went to a little mountain not far away called Nandagaon or Nandagram. És akkor volt egy pont, ahol Yashoda mama és Nanda Maharaj arra gondoltak, hogy el kell mennünk Gokulából, és akkor átköltöztek a dombnak a túloldalára, Nandagramba. So Kamsa said, I have to have another plan here. So what I'll do is I'll invite Krishna and his little brother, actually his big brother, Dauji, to come to Mathura, and I'll kill them here. És akkor Kamsa azt gondolt, hogy hát új tervet kell kiötölnöm, meghívom inkább Krishnát és a testvérét ide, Balarámot, Mathurába, és itt fogom őket. Actually, I'll give that privilege to my two main wrestlers, Mushtika and Chanura. They can kill these boys easily. Megadom ezt a kiváltságot a két legjobb birkózónak, Csádunának és Mustikának, hogy majd ők megölik ezt a két fiút. So he sent Akrura, one of his ministers, dedicated ministers, who actually was an undercover devotee. Akrura was a great devotee. And Akrura took a chariot to Vrindavan to pick up Krishna and Balaram, bring them to Mathura. És elküldte az egyik miniszterét, Akrurát, aki valójában egy bakta volt, Vrindavanba, hogy hozzá el a két fiút, és Akrura elment értük egy szekérrel. So from here on, the pastime, it goes very deep. És innentől nagyon mélyé válik a keftelés. On that particular occasion where Akrura came into Braj and he sat Krishna and Balaram on the chariot and started to drive away, all the residents of Vrindavan, and especially the gopis, and especially Vrindavan Ishwari, Shrimati Radharani, they were plunged into an ocean of separation. Mert amikor Krishnát és Balarámot Akrura felültette a szekerére, akkor Vrindavannak a lakói, élükön a gopikkal és élükön Shrimati Radharanival, a legkiválóbb gopival, mind az elkülönülés óceánjába zuhantak. As much as you're attached to something, this is Niti Shastra, as much as you're attached to something, when you lose it, you feel the pain of separation. Niti Shastra azt mondja, hogy annyira érzed a fájdalmát, hogyha elveszítesz valamit, amennyire ragaszkodsz hozzá. If I lose these little pills, they're actually finished. Okay, no big thing, but if I lose my watch, ouch! Hogyha elveszítem ezt a gyógyszeres dobozt, akkor ez nem egy nagy dolog, de hogyha mondjuk az órámat veszíteném el, ez már fájna. So as much as you're attached to something, if you lose it, you feel the separation. Now, the residents of Vrindavan, they loved Krishna more than anyone's ever been loved before. And Krishna loves the residents of Vrindavan more than anyone's ever been loved before, because love is a two-way street, it's reciprocal. És a szeretet az ilyen mindig viszonzásra lel, és a Vrajavászik annyira szerették Krishnát, mint ahogy még soha senkit nem szerettek azelőtt, és Krishna viszont szerette a Vrajavászikat olyan szeretettel, mint ahogy még soha senkit nem szerettek. But no one felt the pain more deeply than Srimati Radharani and the gopis. És senki nem érezte mélyebben ezt a fájdalmat, mint Srimati Radharani és a gopik. Because Krishna was literally their life and soul. Ezért, mert Krishna volt az ő életük és lelkük. So as Akrura prepared to, take Krishna and Balaram on his chariot, the gopis felt as if their lives were being torn from them. Ezért, amikor Akrura arra készült, hogy elvigye Krishnát és Balarámot, a gopik úgy érezték, mintha az életüket tépnék ki. It's a transcendently pathetic scene. Ez egy nagyon ilyen transzcendentálisan patetikus. Volumes of literature and volumes of different songs and poems and bhajans have been written just about that particular moment. We call it Vipralamba Bhav, that manifests in the hearts of the gopis, and Radharani in particular, because she has the topmost love for Krishna. És erről a pillanatról rengeteg költemény és könyv született, mert olyan mély volt az elkülönülés, és főleg Srimati Radharaninak, aki a legkiválóbb gopi, és ő szereti legjobban Krishnát. There's an Aryan or written bhajan it's called Mathura Mandala, about this particular episode. It goes on for days and days and days, just about those few moments when the chariot was pulling away. One of my friends at Gaudiya Vaishnava, Fakir Mohan, he would sing this bhajan, and tears would come to his eyes. És van egy olyan bhajan, amit napokig szoktak énekelni, és csak erről az egy keftelésről szól,
van egy barátom, Gaudia Vaisnava Fakir Mohan, és ő szokta ezt énekelni, és mindig sír, amikor énekel. It describes that some of these gopis, these girls, they threw themselves on the road in front of the chariot and they cried out. És a gopik közül többen a szekér elé vetették magukat, és így kiáltoztak. If Krishna must leave, then let the wheels of the chariot roll over our bodies. Hogyha Krishnának el kell mennie, akkor hadd zúzza össze a szekér a mi testünket. We cannot live without Krishna. Mert mi nem tudunk Krishna nélkül élni. Our very lives are leaving us. A saját életünk hagy el minket. Let us die here rather than remain behind without Krishna. This is pure devotional service. Inkább halljunk meg itt, mint hogy Krishna nélkül kelljen itt maradnunk. Ez a tiszta adódó szolgálat. Now, seeing their unbearable suffering, it's suffering, but it's not suffering like we experience in this world. És amikor Krishna látta az elviselhetetlen szenvedésüket, és ez nem olyan szenvedés, mint ami anyagi It's quite deep. szenvedésünk. That suffering makes you remember Krishna more intensely. And the more you remember Krishna intensely, the more joy there is in your heart. És ez a szenvedés, ez arra készteti őket, hogy Krishnára gondoljanak minél inkább, és annál nagyobb boldogságot tapasztalnak a szívükben. There's that saying, separation makes the heart grow fonder. In separation, you miss somebody more and more and more, even more than when you're with them. So it's a transcendental trick by the Lord to get his devotees attached to him. So get ready. Van is ez a mondás, hogy az elkülönülés az megbújtja a szívet, és ezért készüljetek fel, de Krishna szereti ezt alkalmazni a baktáinál. So seeing their unbearable suffering, all these different groups of gopis just crying, crying, they actually made the dry dust, the brajrenu, very wet. It was like a big mud puddle because of the tears of the gopis. Annyit sírtak a gopik, hogy már minden ilyen sáros volt ott körülöttük a könnyeiktől. So seeing their unbearable suffering, Krishna tried to console them. És amikor látta az elviselhetetlen szenvedésüket, akkor Krishna megpróbálta megvigasztalni őket. My dear gopis, I must go to Mathura for a short time. Kedves gopik, el kell mennem Mathurába egy rövid időre. There's a duty I must perform there. Van egy kötelességem, amit ott kell elvégeznem. But I promise you, I will return. Very soon I will come back. Megígérem nektek, hogy visszatérek, nagyon hamar vissza fogok térni. So the acharyas say that those words became the only hope by which the gopis continued to live. Az ácsáriák mondják, hogy ezek voltak azok a szavak, amikbe a gopik kapaszkodtak, ami miatt életben tudtak maradni. Those words were the hope that maintained the lives of the gopis. Ezekbe a szavakba vetették a reményüket. És Every day they waited. Every day they waited for him to return. És minden nap várták, hogy majd visszatér. He never came back. De nem jött soha vissza. He never came back. Rather, after staying some time in Mathura, as we know, Krishna went to Dwarka by the sea, where he ruled as a king with other ladies, 16,108 wives. That's also Svakya, that's a very beautiful relationship. But he missed the gopis. És ugye egy ideig Mathurában élt, utána pedig elköltözött a tengerparthoz Dvárakába, és ott 16.108 feleséget fogadott el, ami szintén nagyon szép kapcsolat, akikkel szintén nagyon szép kapcsolata volt, de hiányoztak neki a gopik. The gopis missed Krishna and Krishna missed the gopis because Krishna spent 100 years in Dwarka. He spent more time in Dwarka than he spent in Vrindavan and Mathura combined. That's mainly where he was. És Krishnának hiányoztak a gopiknak pedig Krishna, és Krishna sokkal több időt töltött Dvárakában, mert ott 100 évet élt, ez sokkal több volt, mint amit Vrindavanban élt. So it wasn't really like 100 years because, O Govinda, feeling your separation, I'm considering a moment to be like 12 years or more. Tears are flowing from my eyes like torrents of rain. So it wasn't 100 years, you multiplied it ad infinitum, actually. Because in Krishna's separation, a moment seemed like 1,000 years. This is Braj Bhakti. És ez nem csak 100 év volt, hiszen minden egyes pillanat, amit Krishnától elkülönülésben éreztek, az olyan volt, mintha 12 év lett volna, úgyhogy ezt be kell szorozni. A Krishnától való elkülönülés olyan volt, mintha több ezer évig tartott volna. So the gopis' feelings of separation, they went on and on and on.
Hogy a gopiknak ez az elkülönülés érzése, ez egyre csak folytatódott. But there seemed to be a light at the end of the tunnel. De úgy tűnt, hogy talán lesz a fény az alagút végén. Because rumor had it that Krishna, after a long time, he was going to go to Kurukshetra, which is a sacred place since time immemorial, along with the people of Dwarka, because there was going to be a big solar eclipse. Mert meghallották, hogy Krishna éppen Kuruksétrára készült Dváraká lakóival, ami már időtlen idők óta egy szent hely, és oda tartottak, mert volt egy napfogyatkozás. Eclipses are very inauspicious. A napfogyatkozás az nagyon kedvezőtlen. Especially solar eclipses. Minden fogyatkozás, de különösen a So napfogyatkozás. during those occasions, people either stay inside or they go and they stand waist deep in a holy river. És ilyenkor az emberek vagy bent maradnak a házakban, vagy pedig a folyóban állnak derékig. Or they go to a sacred place where the eclipse will have very little effect. Vagy pedig elmennek egy szent helyre, mert ott a napfogyatkozás nem tudja kifejteni a rossz So, hatását. of course, it's all arranged by Yogamaya, by Purnamasi. She arranges all these different pastimes to increase very intensely one's love for Krishna, because love for Krishna, it goes on ad infinitum. Our material minds can't conceive it, because everything we experience has a beginning, a middle, and an end. Even love, which is the highest happiness and satisfies the heart more than anything else. But that love for Krishna, it just goes on and on and on and on and on. És természetesen ezeket a ketteléseket Yogamaya rendezi el azért, hogy növelje a Krishna iránti szeretetüket, hiszen a Krishna iránti szeretet az nő a végtelenségig, és nekünk ezt nagyon nehéz megérteni, mert mindent, amit mi ismerünk, annak van egy eleje, egy közepe és egy vége. Especially in Vipralambha Bhava separation. Különösen ezek az érzelmek növekednek az elkülönülésben. So Purnamasi arranged this. So all the Dwarkavasis and Krishna, they went to Kurukshetra. Úgyhogy Yogamaya elrendezéséből a Dvárakavászik mind oda mentek Krishnával együtt In Kuruksétrára. Dwarka, Krishna is the king. He's dressed royal. He has a beautiful crown and a particular dress and certain ornaments, very different than when he's in Vrindavan, just running around bare feet. És amikor Krishna Dvárakában egy király, úgyhogy teljesen másképp van öltözve, mint Vrindavanban. Itt koronát visel, és ilyen királyi öltözéket másképp öltözik, mint amikor mezit lesz a Gábradzsában. Huge parade of, the ministers and the king Krishna and the inhabitants of Dwarka on the royal road from Dwarka to Kurukshetra, just in time before the eclipse took place. És akkor ez egy nagy felvonulás volt. Vonult a király a minisztereivel, és pont odaértek Dvárakából Kuruksétrára, mire elkezdődött a napfogyatkozás. The word spread that Krishna is leaving Dwarka and he's coming to Kurukshetra to be protected from the solar eclipse. És akkor terjedt a hír, hogy Krishna Dvárakából Kuruksétrára jön azért, hogy védelmet élvezzen a napfogyatkozás hatásaival. This was the best news that the residents of Vrindavan had heard in 100 years, because Krishna spent 100 years in Dwarka, which is millenniums, in the hearts of the Brajavasis. Ez volt az a legjobb hír, amit már 100 éve hallottak a Bridgebászik, mivel már azóta ott élt Krishna Dvárakában, és ez számukra ilyen évezredeknek tűnt. So hearing this, the residents of Vrindavan, and particularly the young maidens of Braj and Radharani, they decided to go to Kurukshetra to see Krishna. Krishna didn't come back to Vrindavan, they'll go to see him. Ezért, amikor a Brajavászik meghallották, hogy oda megy, akkor ők is oda akartak menni, mert mivel Krishna nem jött vissza hozzájuk, ezért ők akartak menni meglátogatni. So of course, Kurukshetra is quite far from Dwarka, but it's not so far from Vrindavan. Kurukshetra nagyon messze van Dvárakától, de nem olyan messze Vrindavantól. It's far from Dwarka, but Kurukshetra is not far from Vrindavan. Actually, 1 year, 2 years ago, on Kartik Purikama, we went to Kurukshetra. It was just about 285 kilometers. I was shocked. It was so close.
1-2 évvel ezelőtt a Vrindavan parikramáról elmentünk Kartikkor Kurukshetrara, és csak ilyen 180-200 kilométerre van Vrindavantól, ami nagyon közel van. Now, Jiva Goswami says, along the way, the residents of Vrindavan, and particularly the gopis, one would expect that these Brajavasis would be singing songs about Krishna, És akkor smiling and joyful. Jiva Goswami azt mondta, hogy az úton a Brajavasik énekeltek Krishnáról. But Jiva Goswami says that during that time, actually, they were unable to sing because they were overwhelmed by the possibility of seeing him again after so many years. És hát úgy képzelnénk el, hogy mivel mentek találkozni Krishnával, ezért énekeltek és örültek, de az ácsárják mondják, hogy mivel annyira elhatalmasodtak rajtuk az érzelmek, ezért nem voltak képesek énekelni. They're overwhelmed with just the expectation of seeing him, not actually being with him, but these different symptoms of love of God were manifest in their bodies. It's described, their teeth chattered and their voices choked. Azért, mert annyira várták már azt, hogy találkozzanak vele, és ilyen különböző szimptomák mutatkoztak meg rajtuk, összekocogtak a fogaik, és elcsuklott a hangjuk. And if any words came out of their mouth, the words were all garbled and their minds became confused. És nem lehetett érteni azokat a szavakat, amiket mondtak, és így megzavarodott az elméjük. It said that they even forgot to eat or sleep. És még az evésről és az alvásról is megfeledkeztek. You can just imagine. Finally, they have an opportunity. So, as they approached Kurukshetra, they came very close to Kurukshetra. It's described they could smell the aroma of Krishna's transcendental body, and they went mad. És ahogy közeledtek Kurukshetrához, akkor megérezték Krishna transzcendentális testének az illatát, és mindannyian megőrültek. Now, Purnamasi arranged it that Krishna and the Brajavasis, they arrived at Kurukshetra around the same time. És Jogamája úgy rendezte, hogy a Brajavasik és Krishna egyidejűleg értek oda Kuruksetrára. So first Krishna met with Mother Yasoda and Nanda Maharaj. Krishna először Yashoda anyával és Nanda Maharajjal találkozott. And they were overjoyed to see their loving son again, but Jiva Goswami says they treated him as any parents would treat their child. Krishna's all grown up, but he left when he was a child, so their relationship's vatsaliarized, like mother and son or father and son. They maintain that no matter what happens. So it's described when Krishna came, Mother Yasoda put big Krishna on her lap. Because that's the mood. It doesn't change that Bhava doesn't change that she's Vatsalya. So the emperor or the king sitting on her lap, she's talking to him like a little child. És Krishna akkor már felnőtt volt, de a szülei úgy viszonyultak hozzá, mint amikor még kisgyerek volt, és akkor ugye Krishna volt a király, és már felnőtt, de Yashoda mama még mindig az ölébe ültette. So then Krishna met with other residents of Vrindavan, and finally he went to find the gopis. Akkor találkozott a többi Vrindavan többi lakójával is, és végül találkozott a gopikkal. And finding them in a secluded place, he expressed his love for them, but even he was there with them, the gopis' hearts were not satisfied. És ott voltak egy ilyen félreeső helyen, és kifejezte az irántuk érzett szeretetüket, de a gopiknak a szíve nem volt elégedett. And this is very nicely described by Srila Prabhupada in the Krishna book, because Krishna had come to Kurukshetra dressed as the king of Dwarka, but the gopis didn't want to see Krishna in royal dress. He was surrounded by servants and elephants and armies. They wanted to see that same cowherd boy of Vrindavan with his flute and his peacock feather who wandered through the forest of Vrindavan with bare feet along the Jamuna River. That's how they remembered him. That's how they always think of him. So they were kind of disturbed. You know, it's like, what? Where's that young lad? He's like a big king now. So it didn't give them the same, they couldn't express their love in the same way as before. So that was very frustrating. És meg volt zavarodva az elméjük, azért mert Krishna Dváraka királyaként öltözve jött Kuruksétrára, és a gopik nem akarták Krishnát ilyen királyi öltözékben látni, és elefántokkal és a seregével körülvéve,
hanem ők vrindávani fiúként szerették volna őt látni a fuvolájával és a pálvatollal, és nem tudták, úgy érezték, hogy nem tudják úgy kifejezni az irántra érzett szeretetüket, mint régen. Now, of course, Radharani was particularly overwhelmed. És Srimati Radharani különlegesen ez letaglózta. And Rupa Goswami reveals her heart in Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 176. And this pair also appears in Rupa Goswami's Padyavali, text 387. És Rupa Goswami feltárja előttünk Srimati Radharaninak a szívét a Chaitanya Charitamrita Madhya Lila első fejezetének 76-os versében, és ez Rupa Goswami Padyavaliában is megjelenik ez a vers, a 387-es vers. Much later on, 500 years ago, we hear Chaitanya Mahaprabhu paraphrase this particular saying by Srimati Radharani and Rupa Goswami, understanding Chaitanya Mahaprabhu's heart, because in Vrindavan he's Sri Rupa Manjari. He wrote it down on a leaf, you could say, and expressing what Radharani really said, because Mahaprabhu spoke it in a mundane way so people wouldn't misunderstand. It's quite deep. És Chaitanya Mahaprabhu is elismételte ezeket a szavakat, és Rupa Goswami leírta ezeket, hiszen ő megérti az Úr Chaitanyának a szívét, mivel ő Rupa Manjari. És ez egy nagyon mély, és Rupa Goswami ezt elmagyarázta úgy, hogy az emberek ne értsék félre. But the original quote comes from this meeting of the residents of Vrindavan with Krishna at Kurukshetra. So Radharani said at that moment they saw Krishna as a king. She said the following. És az eredeti idézet az innen Kuruksétráról származik, amikor Srimati Radharani meglátta ott Krishnát királynak öltözve. Quite amazing, we get to see into the heart of Srimati Radharani. We're so blessed. Ez nagyon elképesztő, nagyon áldottak vagyunk, hogy beleláthatunk Srimati Radharaninak a szívébe. My dear friend, she's speaking to Lalita. My dear friend, now I have met my very old and dear friend Krishna on this field of Kurukshetra. Lalita Dévihez beszél. Kedves barátom, most találkoztam a nagyon régi és kedves barátommal Krishnával Kuruksétrának a mezején. I'm the same Radharani, and now we're meeting together. Én ugyanaz a Radharani vagyok, és most újra találkoztunk. It is very pleasant, but still I would like to go to the bank of the Jamuna, beneath the trees of the forest there. Ez nagyon kellemes, de én még mindig szeretnék inkább ott lenni a Yamunának a partján, a fák alatt, az ottani erdőben. I wish to hear the vibration of his sweet flute playing the fifth note within that forest of Vrindavan. Én szeretném hallani az ő fuvoláját, ahogy az 5. hangot játsza Vrindavan erdejében. Now, in that famous verse composed from the heart of Radharani, she says, I am the same Radharani. Ebben a híres versben, amit Srimati Radharani mond, azt mondja, hogy én ugyanaz a Radharani vagyok. But the acharyas say she is and she isn't. De az ácsáryák azt mondják, hogy ő az, de mégsem ő. She is and she isn't the same Radharani. What does that mean? Hogy ez mit jelent, hogy ő ugyanaz a Radharani, de mégsem ugyanaz a Radharani? Well, Jiva Goswami confirms in Krishna's Sandarbha, verse 182, that Srimati Radharani and all the Brajavasis who met Krishna at Kurukshetra, they were all expansions. Jiva Goswami elmondja a Krishna Sandarba 182. versében, hogy az a Srimati Radharani és a Brajavasik, akik Krishnával Kuruksétrán találkoztak, ők mind az eredeti Brajavasik kiterjedései voltak. Not the original forms, but expansions. Nem az eredeti formák, hanem kiterjedések. He says, because the Brajavasis, they would never leave Vrindavan. What to speak to go to a place that did not have display the charming pastoral atmosphere of Vrindavan, because that atmosphere is very conducive to Krishna's pastimes in the forest. These pastimes are all arranged by Purnamasi. What birds will be there, what songs will sing, what the weather will be like, who will participate, it's all arranged, but it doesn't have the same mood on a battle where a battle took place 5,000 years. It's a big stretch of land, Kurukshetra. Nothing much, but just a big. So they would never leave that atmosphere where they could love Krishna. So these were expansions. Of course, Pratibhu expansions, the same as the original, but not according to the Acharya, it's not exactly the same. És ugye elmondják az ácsáryák, hogy a Brajavasik ők nem hagyták volna soha Vrindávant, és soha nem, hiszen Vrajának a
A földje az a hely, ami igazán kedvező Krishnának a kepteléseihez. And to stress the point in Krishna Sandarbha 182:4, Jiva Goswami, he quotes the Vrajabasis in this regard. He quotes them. És Jiva Goswami idézi a Vraja verszikat a Krishna Sandarbha 182. versében. We desired to stay in Vrindavan even more than we desired him. Shows how important Vraja is. Mi arra vágytunk, hogy Vrindavanban maradjunk, jobban vágytunk arra, mint arra, hogy lássuk őt. Hare Krishna. So anyway, upon meeting Krishna, immediately all the gopis said, please come back to Vrindavan. És amikor találkoztak Krishnával, a gopik azonnal azt mondták, hogy kérünk, gyere vissza Vrindavanba. And the acharyas say, actually Krishna wanted to go back to Vrindavan. És az ácsáriák elmondják, hogy Krishna valójában vissza akart menni Vrindavanba. Again, because the residents of Vrindavan love Krishna more than anyone's ever been loved before. And Krishna loves his devotees, the Vrajabasis especially, more than anyone's ever been loved before. So he also wanted to come back to that pastoral theme. A Bridge-bászik úgy szerették Krishnát, ahogy még soha senkit nem szerettek azelőtt, és Krishna ugyanúgy viszont szerette őket. So he asked the gopis if he could think about it. Let me think about it if I'll come back. Gopiknak, hogy gondolkozzak egy kicsit ezen. So meanwhile, in the weeks that followed, during the nights, he would secretly have rasa dance with those gopis at Kurukshetra. És időközben teltek a hetek, és éjszakánként rasszatáncot járt a gopikkal. And the Shastra says, after 3 months had passed since the time of the solar eclipse, many pilgrims had already left Kurukshetra to go back to their homes, but gopis stayed. And they kept asking Krishna, have you made your decision yet if you're coming back to Braj? Az ácsáriák magyarázzák, hogy már 3 hónap telt el a napfogyatkozás óta, és már nagyon sok zarándok visszatért a saját otthonába, de a gopik ott maradtak, és egyfolytában azt kérdezgették Krishnától, hogy eldöntötte már, hogy visszajön velük Brajába. So finally, in consultation with Vasudeva and Devaki, Krishna decided, in fact, he would return to Vrindavan. Woo! És akkor beszélt Vasudéval és Devakival, és végül úgy döntött, hogy tényleg vissza fog térni Vrindavanba. He said, but after killing 1 or 2 more demons. De azt mondta, hogy még előtte meg kell ölni 1-2 démont. Krishna's demon killer. What's the problem? As a baby, his godhood was still manifest. He was killing so many demons. So he said, give me a chance to kill a couple more demons and I'll come back to Braj. Mi ezzel a probléma, hiszen Krishna már egészen kisbabaként démonokat ölt. So at that very moment, the gopis turned and they started running back to Vrindavan. Actually, there were different horse carts and ox carts. And so they just left, dropped everything, and went back to Vrindavan and prepared for Krishna's coming home. És ebben a pillanatban, amikor ezt a gopik meghallották, akkor mindent eldobtak, és csak elkezdtek szaladni vissza Vrindavanba, hogy készüljenek Krishnának az érkezésére. But as they left, they knew it'd probably be some time until he actually came back. That's how it's explained. Valahol a szívük mélyén tudták, hogy azért biztos időbe fog még telni, mire Krishna visszajön. Now it's very interesting. It's described that upon leaving, Radharani sat on a horse cart. És leírják az ácsáriák, hogy Radharani, mikor elment, akkor egy lovaskocsi. At one point she stood up like a statue, it's described, staring into the clouds of dust behind her, knowing that Krishna was traveling in the opposite direction to Dwarka. És volt egy pont, ahol így felállt, és hátra nézett, és olyan volt, mintha így kővé dermedt volna, hogy nézte maga mögött a port, és tudta, hogy Krishna éppen a másik irányba tart Dváraka felé. What a plot, what a transcendental plot. More interesting than any book people read or any movies they read, because this is all dealing with the deeper sentiments of Vraja Bhakti. She stood and she looked back as Krishna was going in the opposite direction. It's described that tears rolled down her cheeks just as rain pours from dark clouds during the monsoon season. És ez sokkal érdekesebb ez a kertelés, mint bármilyen anyagi könyv, vagy bármilyen anyagi mozi vagy film. És akkor leírják, hogy ahogy ott állt, akkor patakzottak a könnyek a szeméből, mint ahogyan a fekete felhőkből ömlik az eső a monszun időszaka alatt. We know that Radharani has
very dear, older, not older gopis, but young, older than the younger gopis who are around 5 or 6 or something. These girls are like 10 or 11, the Astasakis. So the main Saki who helps Srimati Radharani is Lalita. So Lalita, seeing Radharani standing on a moving chariot, she stood up and said, Radha, you're not supposed to stand on these chariots. Please sit down. És Radharani és az ő társai, az Astasakik, ők ilyen 10-12 évesek, idősebbek, mint a fiatal gopik. És volt egy pont, ahol Lalita felállt, és mondta Radharaninak, hogy neked nem szabadna állnod a mozgószekéren, kérlek ülj le. But Radharani was somewhat hesitant. She was just absorbed in seeing the dust of Krishna's chariot. De Radharani egyre csak ezt a port nézte, amit Krishnának a szekere vert fel. So Lalita spoke a little stronger. Úgyhogy Lalita egy kicsit erőteljesebben felemelte a hangját. O Radharani, O beautiful friend, do not lament. It is well known that sacred Kurukshetra fulfills all desires. The great king Kuru tilled this land and made it fertile by his piety. Now Krishna has planted the seed of his promise here, a seed that will sprout and bear fruit by the time we arrive in Braj. Rest assured that he from whom we came to Kurukshetra, giving up our homes and lands, will soon be tapping on your window, begging you to join him in a grove by the shore of the river Jamuna. Ó, Radharani, ó, csodaszép barátnőm, kérlek ne búslak, hogy mindenki tudja, hogy Kuruksétrának a Szent Kurukshetra teljesíti mindenkinek a vágyát. Kuru király művelte ezt a földet, és az ő jámborságával tette bőtermővé. Most Krishna elültette ide az ő ígéretét, egy olyan magot, ami ki fog hajtani és gyümölcsöt fog teremni, mire mi visszaérünk Vrajába. Kérlek, bizonyosodj meg afelől, hogy ő, aki eljött Kuruksétrára, és aki miatt feladtuk az otthonunkat és a földünket, nem sokára kopogtatni fog az ablakodon, és könyörögni fog neked, hogy csatlakozz hozzá a Yamuna folyónak a partján az egyik kundzsában. Now here the question may naturally arise in the hearts of devotees. Did Krishna ever go back to Vrindavan? És természetesen felmerül a bakták szívében ez a kérdés, hogy Krishna tényleg visszament valamikor It's a Vrindavanba? question that's been discussed and debated through centuries by various devotees. Even amongst our acharyas, there's different interpretations. És erről nagyon sokat hát így veszekedtek a különböző bakták, még az ácsárjáink is. Jiva Goswami says Krishna did go back, but uppercut lila, meaning unmanifest pastimes. He's there, but only those with pure vision, pure devotees can see those pastimes. That's uppercut. Prakat means like when Krishna was here 5,000 years ago. Even people like Shishupal, demons could see him. But when he left this planet to go back to the Loka Vrindavan, at the same time he remains in Vrindavan, but only those with pure vision can see. So uppercut. So Jiva says he went back, but in uppercut, unmanifested. Jiva Goswami azt mondja, hogy ő visszament Vrindavanba, de aprakat keftelésként, ilyen megnyilvánulatlan keftelésként. És ugye amikor vannak a prakat keftelések, akkor azokat mindenki láthatja, még a nagy démonok is, mint Sisupá, de Jiva Goswami úgy mondja, hogy Krishna ebben a láthatatlan, megnyilvánulatlan formában ment vissza Vrindavanba, amit anyagi szemekkel nem lehet látni. But someone may say, what about Ratha Yatra? Because as many of you know, of course, Ratha Yatra is there in Jagannath Puri every year, but the deeper understanding of Ratha Yatra was that the residents of Vrindavan at Kurukshetra, they put Krishna, Balaram, Subhadra on these chariots and took them back to Vrindavan. That's the move. That's why we're singing and dancing. Krishna's coming home to Braj. Akkor mások pedig azt mondják, de hát akkor mi van a Ratha Yatrával, hiszen mindenki tudja, hogy ott Kuruksétrán a Bridge-Belszik felültették Krishnát és Balarámot és Subhadrát a szekérre, és visszavitték őket egy ilyen felvonulással, ahol boldogan énekeltek és táncoltak Kuruksétráról Vrindavanba. But Jiva says he didn't go back. So where's the Ratha Yatra? This big festival, this exciting Krishna, you know,
Ratha Yatra symbolizes many things. The yoga, the union again between Krishna and his loving devotees. Wow, Sambhog, this is wonderful. But he didn't go back, so it means there was no Ratha Yatra. Jiva Goswami Historically, I'm sorry to say. hogy mégsem ment vissza, de akkor mi van a Ratha Yatrával, mi van így a találkozásnak a hangulatával? It's confirmed by Jiva Goswami. He says Ratha Yatra is a wish pastime. És Jiva Goswami megerősíti ezt, hogy a Ratha Yatra ez egy olyan keftelés, amit szerettek volna, hogy megtörténjen. It's a wish pastime. It's the hope, it's the aspiration that Krishna will come back. It's the hope, it's the aspiration that I'll see Krishna, just like the Goswamis in Vrindavan. That's the mood. Where is Krishna now? Is he on the banks of the Jamuna? Is he at Govardhan Hill? Is he here? Is he there? This is the mood of searching for Krishna that's there in the hearts of the devotees. Ez a reménynek és a vágyakozásnak a keftelése, hogy arra vágytak, hogy Krishna visszamenjen, és Vrindavannak az összes ácsárjai ebben a hangulatban, mert ők mindenhol Krishnát keresték. Mathura, I hope you're not devastated. It's a wish pastime. Nem vagy nagyon elkeseredve, de ez egy olyan kettelés, amit szerettek volna, hogy megvalósuljon. So the question comes, how can Krishna be so cruel? És akkor itt felmerül az a kérdés, hogy hogyan lehetett Krishna ennyire kegyetlen. Well, there's two answers. Erre két válasz van. Whenever Krishna is gone from Vrindavan, or when he's gone from Vrindavan, his devotees feel his separation and their love increases. Amikor Krishna elhagyja Vrindavant, akkor a bakták érzik a tőle való elkülönülést, és ez az elkülönülés, ebben az elkülönülésben nő az irántuk érzett szeretetük. In separation, again, separation makes the heart go fonder. It's a central theme in Krishna consciousness. Mert az elkülönülés az megpuhítja a szívet, ez a fő témája a Krishna tudatnak. Little hard to understand, but when we're advanced, we'll understand. Ezt egy kicsit nehéz megérteni, de amikor fejlettek leszünk, akkor mind megértjük. And one time I actually asked Prabhupada this question. És egyszer feltettem ezt a kérdést Srila Prabhupádnak. What is separation? Mit jelent az elkülönülés? Prabhupada was visiting our community, New Mayapur, in France, and he was giving darshan on the lawn outside the castle. És Prabhupád Új Mayapurba látogatott el, és darsant adott a baktáknak a kastély előtt a füvön. So Prabhupada was speaking how, it was wonderful how a devotee sees Krishna everywhere. És Prabhupád arról beszélt, hogy egy tiszta bakta hogyan látja Krishnát mindenhol. Actually, I'll quote the exact exchange I had with Srila Prabhupada. Idézem, hogy mit beszéltem Srila I Prabhupáddal. found the tape recently. It was like gold. Most találtam meg nemrég az erről készült felvételt. Because I remembered asking Prabhupada a question about separation. After 54 years, I think. Then I heard the tape. And I just like, oh my God, thank you. És élt az emlékezetemben, hogy feltettem ezt a kérdést Srila Prabhupádnak az elkülönülésről 54 évvel ezelőtt, de amikor megtaláltam róla a felvételt, akkor nagyon boldog voltam. I often play it before I go to sleep. Sokszor leszoktam játszani, mielőtt aludni megyek. Prabhupada said, are there any questions? Prabhupád mondta, hogy van valakinek kérdése? And I raised my hand because I wanted Prabhupada to see me, to know that I exist and that I'm his disciple. És akkor feltettem a kezem, mert szerettem volna, hogy Srila Prabhupád felfigyeljen rám, hogy itt vagyok, és az ő tanítványa vagyok. So Prabhupada said, what is your question? My question? But I actually had a question. I was just very nervous. So I said, Prabhupada, you have mentioned several times in recent lectures that a pure devotee can see Krishna everywhere, that he is never out of your vision. At the same time, in Shikshastakam prayers, Lord Chaitanya explains, oh Govinda, I'm feeling your separation to be like 12 years or more. I'm feeling all vacant in this world in your absence. Can you explain this apparent contradiction? És akkor rám nézett, hogy mi a kérdésed, és akkor hirtelen is felejtettem a kérdésemet, de persze volt kérdésem, és akkor mondtam neki, hogy Srila Prabhupád többször említetted a leckéidben, hogy egy tiszta bakta mindenhol Krishnát látja, és hogy nem veszíti őt soha szem elől, de ugyanakkor az Úr Chaitanya azt mondja a Siksástakam imákban, hogy ó Govinda, én olyan elkülönülést érzek tőled, hogy minden pillanat 12 évnek, vagy még annál is többnek tűnik. Prabhupada lowered his head like that and paused for a moment. Then he looked directly at me and he said, yes,
he is explaining how you can become mad without seeing Krishna, meaning in separation. He said that is the higher stage. It cannot be explained, but when you go higher and higher, you will understand. És hogy akkor el tudod magyarázni ezt az ellentmondást, és Srila Prabhupád azt válaszolta, hogy igen, ő azt mondja el az Úr Chaitanya, hogy hogyan tudunk őrülté válni, anélkül, hogy láthatnánk Krishnát, de ez egy nagyon, mivel nem láthatjuk Krishnát, de ez egy nagyon magas szint, ezt nem lehet elmagyarázni, de amikor majd fejlődsz, akkor meg fogod érteni. So we can take it, Prabhupada saying, but when one goes higher and higher, he'll understand, but Prabhupada used that particular adjective. When you go higher and higher, took it like that, you'll understand. So I'm still waiting. Please, Prabhupada, take me higher and higher so I can understand these deeper moods of Vraja Bhakti, and I can serve you one day in the spiritual world. This is my hope and my dream. I hope against hope. És Prabhupád nem úgy fogalmazott, hogy majd valaki megérti, amikor egyre jobban fejlődik, hanem úgy, hogy amikor te egyre jobban fejlődsz, úgyhogy azóta is nagyon várom, hogy Prabhupád húzzon, hogy tudjak fejlődni. Srila Prabhupada ki. So that's the first reason, to increase the separation. Krishna didn't go back. És ez az elsődleges oka annak, hogy Krishna adja ezt az elkülönülést, hogy egyre jobban vágyunk arra, hogy visszamenjünk hozzá. But there's a second reason he didn't go back to Vrindavan. És van ez a másik ok, ami miatt nem ment vissza Vrindavanba. He said that he has to kill one or two demons, but actually he had to kill a lot of demons. Azt mondta, hogy egy vagy két démont még meg kell ölnie, de igazából sok démont kellett még megölnie. Jarasandha and others, he was afraid they might attack Vrindavan, so he went to Dwarka, and then he had established his kingdom, and from there we know, from reading Krishna book, there were at least 12 battles with Jarasandha. He's busy protecting the Brajbasis, killing the demons. És félt attól, hogy ezek a démonok majd Vrindavanra fognak támadni. Ugye ott volt Jarasandha is, akivel 12-szer vívott csatát. Kálayavana és Dantavakra. Of course, Vishwanath Chakravarti Thakur, he comments on this. He says, what's the problem for Krishna to kill a few demons and go back to Braj? He'd already proved himself to be a demon killer as a young boy. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy mi azzal a probléma, hogy Krishna megöl néhány démont, és utána hazamegy Brajába, hiszen ő már bebizonyította Vrindavanban, hogy ő egy nagy démonölő. But then Vishwanath Chakravarti Thakur, I could say almost humorously, he says that Krishna did not actually fight with the demons that Kamsa sent to Vrindavan. He only played with them. De akkor ilyen humorosan megjegyzi Vishwanath Chakravarti Thakur, hogy Krishna igazából nem is harcolt ezekkel a démonokkal, akiket Kamsa küldött Vrindavanba, hanem játszott velük. Vishwanath Chakravarti Thakur is a wonderful acharya. He reveals so many details, and love is in the details. It's so interesting to read his writings. He brings out things that you couldn't even imagine and are so relishable. He said, Krishna didn't fight the demons. He played with them. What does he mean by played? Vishwanath Chakravarti Thakur egy nagyon különleges ácsárja, ő ilyen nagyon finom részletekre rávilágít. He says officially, Krishna didn't kill Putana, he just sucked her breast. She came as a mother. He just sucked her breast, like a little baby playing. Putanával kapcsolatban is azt mondja, hogy nem ölte meg Putanát, hanem ő csak kiszívta a tejet a melléből. Technically, he didn't kill Trinivarta. He wanted to play in the sky. És technikailag Trinavartát se ölte meg, ő csak szeretett volna az égben játszani. When he was up there, he caught hold of Trinivarta to protect himself from falling. És utána pedig, amikor ott fönn voltak, akkor csak belekapaszkodott Trinavartába azért, hogy ne essen le. He didn't kill Dinakasura, he was simply playing as with a toy. És Dénukászurat se ölte meg, hanem csak játszadozott vele, mint egy játék. And he says, what about Agasura? És mi van Agászurával? He said, when Agasura had taken Krishna and the boys within his mouth, Krishna's body became burning like fire because of the digestive juices in Agasura's stomach. So Agasura opened his mouth because of indigestion. Amikor He just walked out. tehénpásztor fiúk besétáltak Agászurának a szájába, akkor Krishnának a teste olyannan vált, mint a tűz Agászurának a gyomrában lévő emésztő nedvek miatt. So these are all pastimes connected to Kurukshetra, where the residents of Vrindavan, the gopis and Radharani, went there with the idea of
bringing Krishna back through Ratha Yatra, but it's a wish pastime, and that's good enough for us. Ezek a kertelések akkor zajlottak, amikor Vrindában lakói találkoztak Kurukshétrán Krishnával, és arra vágytak, hogy visszavigyék majd őt a Ratha Yatrával Vrindavanba, de végül ez egy olyan kertelés, amire csak vágytak, hogy megtörténjen. Whoever the residents of Vrindavan were, their hearts were churned in these various devotional moods. So Kurukshetra, in that regard, it's a very special place. Akkor csak így növekedtek a lelki szerető érzelmek a vrajavasiknak a szívében, és ebből a szempontból Kurukshetra egy nagyon különleges mély hely. Our acharyas have commented that when Krishna was taken away from Vrindavan by Akura, what can compare to the intensity of the feelings of separation of the gopis? You know, I was beginning the class by explaining they were devastated. Akura was taking their life away. És ahogy mondtuk a leckének az elején, hogy az ácserek mondták, hogy semmi más nem lehet ahhoz a fájdalomhoz hasonlítani, amit a gopik akkor éreztek, amikor Akrura vitte el Krishnát, akkor elkülönülésben voltak. But Bhaktivinoda Thakur says that intensity was doubled. It was doubled in Kurukshetra because they were hoping that Krishna would come back. They were actually seeing him again, but he didn't come back. So there was a double intensity. So he said, in some ways, Kurukshetra is even more glorious than Vrindavan because the moods were so deep. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy Kurukshetrán ez az elkülönülés, amit akkor éreztek, ez megduplázódott, mert akkor annyira remélték, hogy Krishna vissza fog menni Vrindavanba, de végül mégsem ment. És hogy ebből a szempontból Kurukshetra még különlegesebb hely, mint Vrindavan. In Vrindavan is just going away. But in Kurukshetra, the gopis are thinking, maybe he'll come back. But that didn't happen. He didn't come back. So they're expecting, but it didn't happen, so double. És hogy Vrindavanból csak elment Krishna, de Kurukshetrán meg arra számítottak, hogy majd visszamegy, és mégsem ment vissza, és emiatt duplán érezték azt az elkülönülést. So in that regard, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he once surprised audience by saying, és ezzel kapcsolatban Bhaktisiddhanta Maharaj egyszer egy meglepő kijelentést tett. Shallow thinkers are attracted to Vrindavan, but a person of genuine bhajan and deep spiritual aspiration may long to reside in Kurukshetra. Akik felszínesen gondolkoznak, lehet, hogy Vrindavanhoz vonzódnak, de azok, akik valódi bhajant végeznek, és mély lelki aspirációval rendelkeznek, ők inkább arra vágynak, hogy Kurukshetrán éljenek. We think of Kurukshetra as where the battle took place, but actually Kurukshetra has been a holy place since time immemorial. That's why the Pandavas wanted to fight there, because they had the advantage of the spot. So we think like that, but Bhaktisiddhanta Saraswati is saying, no, the churning of the moods of Vipralambas, very intense there. És még mindig So he said, a person should long to reside in Kurukshetra. Csatatérként gondolunk Kurukshétrára, de Kurukshetra már egy szent hely volt időtlen idők óta, és a pándavák is azért akartak ott harcolni, mert ez igazából nekik kedvezett. Az ácserjek pedig elmagyarázzák, hogy mennyire mély ez a hely, és igazából vannak, akik ott szeretnének inkább. And in that regard, Bhaktisiddhanta Saraswati quoted his father, Srila Bhaktivinoda Thakur. És ezzel kapcsolatban Bhaktisiddhanta Maharaj az apukáját, Bhaktivinoda Thakurt idézte. Bhaktivinoda Thakur once remarked, according to Bhaktisiddhanta Saraswati, I would like to spend the last days of my life in Kurukshetra. És Bhaktisiddhanta Maharaj szerint Bhaktivinoda Thakur egyszer azt mondta, hogy én szeretném az életem utolsó napjait Kurukshetrán tölteni. But that's like a wish pastime for us, because we want to follow Prabhupada's example and become eternal residents of Sri Vrindavan Dham. These are all very deep subject matters. Ezek mind nagyon mély témák, és nekünk pedig az a kettelés, ami szeretnénk, hogy megtörténjen, hogy tudjuk követni Srila Prabhupádnak a lótuszlábait. I've just explained this according to Guru and Shastra. These are some things we can meditate on tomorrow morning at 6 o'clock when we assemble at the entrance to this great community and we pull the chariot. It'll be more than a wish pastime. We're going to bring Krishna back into our lives. Let's put it like that, the Ratha Yatra tomorrow. So you can think about these things as you go to sleep, and you can dream them, and in the morning wake up and we'll see them with our own eyes as we pull the chariot here to this beautiful temple. És
Most azért beszéltem erről a keftelésről, hogy tudjunk rajta meditálni, és mielőtt mindenki lefekszik, meditálhat rajta, és erről fogtok álmodni, és utána holnap mindannyian találkozunk a recepción, és ez a keftelés, ez nem csak egy olyan keftelés lesz, ami nem történt meg, hanem holnap valójában meg is fog történni. Actually, there's so much more to be said, because it was Sri Chaitanya Mahaprabhu who revealed the deeper understanding of Ratha Yatra in Jagannath Puri. He actually explained who Jagannath actually is, because through the millenniums, different spiritual traditions have gone to Jagannath Puri, have ruled that area for hundreds of years, like the Buddhists or the Shankarites, and they saw Jagannath in a different light than we see Jagannath. We see him as Lord of the universe. So there was some confusion over the years. But when Chaitanya Mahaprabhu, he spent 24 years in Jagannath Puri, he explained who Jagannath really is, and he explained this mood of Ratha Yatra. És hogy az Úr Chaitanya beszél részletesen arról, hogy mi is valójában a Ratha Yatrának a hangulata. Ugye 24 évet élt Jagannath Puriban, és volt ott nagyon sok más lelki gyakorló, akik nem igazán értették, hogy ki valójában Jagannath, de az Úr Chaitanya nagyon szépen elmagyarázta, hogy Jagannath az univerzumnak az ura, és hogy mi is a Ratha Yatrának a valódi hangulata. And there he fulfilled the two purposes why he came. Of course, Krishna fulfilled two purposes as Chaitanya Mahaprabhu. Sri Krishna Chaitanya Radha Krishna Yanga. You could say Radha and Krishna, but Krishna wanted to establish the Yuga Dharma in Kali Yuga, and he wanted to try to understand what is the nature of Radharani's love for him, because he was the object. He wasn't the person experiencing it. But as everyone knows, her love is so great, it even conquers Krishna. Radharani doesn't do what Krishna says. Krishna does what Radha says because of her love. So Krishna, I want to understand this. So he appeared as Chaitanya Mahaprabhu, and at Ratha Yatra, along with his devotees, the loud tumultuous chanting of the Yuga Dharma could be seen. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama. And dancing in the mood of wanting to experience that love of Radharani, because there's Krishna as Jagannath in the cart. He fulfilled that desire. So Ratha Yatra is a very, very special festival. And maybe tomorrow morning we'll continue speaking about Ratha Yatra in that aspect, a little bit closer to home. How Chaitanya Mahaprabhu revealed the glories of Ratha Yatra. Sri Chaitanya, hát Krishna, amikor megjelenik, akkor meg akarja alapozni a vallásnak az elveit, és ugyanakkor meg szeretné ízlelni azt, hogy milyen Srimati Radharaninak a szeretete iránta. És amikor történik a Ratha Yatra, és Sri Chaitanya Mahaprabhu a Ratha Yatra szakér előtt táncol, akkor ő ezt a hangulatot ízleli meg. Úgyhogy beteljesíti azt az egyik vágyat, ami miatt Krishna, Sri Chaitanya Mahaprabhu megjelent ebben a világban. És holnap is majd meditálhatunk ezen, és lehet, hogy folytatjuk majd a Ratha Yatráról való beszélgetést. And because Jagannath is Lord of the universe, how Prabhupada, our Srila Prabhupada, took Jagannath all over the world and revealed his glories. That's another chapter in Ratha Yatra. And another chapter, how my very dear godbrother, ISKCON's first saint, as Prabhupada said, Jayananda Prabhu, took that and inaugurated, you could say, that Ratha Yatra in the Western world, and how he did so in such a wonderful way. And we'll share with you that story of Jayananda and Banana King Louis. Doesn't sound like you're quoting Jiva Goswami, Rupa, now you're quoting Banana King Louis. Even Banana King Louis became part of the Ratha Yatra pastime. And I won't say any more. I'll tell you tomorrow. Hogy holnap majd beszélhetünk arról, hogy Srila Prabhupada hogyan mutatta be Jagannathot, mint az univerzum urát, és hogy volt az, hogy az ISKCON-nak az első szentje, Jayananda Prabhu bevezette a Ratha Yatrát Amerikában, de ezekről majd holnap fogunk hallani. Shri Ratha Maha Mahotsav, New Vraja Dhama, tomorrow 6 o'clock, ki. Srila Prabhupada ki. Shivaram Swami Maharaj ki. Shri Shivada Shrama Sundar ki. Varanga Mahaprabhu ki. Giriraj Govardhan Lal Hamsiwala ki.
Gopimanande